Van olyan terem, ahol már a falakat festik az épülő Szekszárdi Tudásközpontban. A munka tavaly kezdődött, mostanra pedig a belső tereken dolgoznak a szakemberek, egyszerre mintegy 70-en. A falak mindenhol állnak, a vízszigeteléssel 90%-nál járnak a szakemberek, és a gépészeti alapszerelésekkel is végeztek, sőt, a villanyszerelés nagy része is kész van már, így hamarosan kezdik a könyvtárpolcokat beszerelni. Szeretnénk az útépítésnek a szerkezetét elkészíteni télre. Festők föl fognak vonulni szeptemberbe, és július végén, szeptemberben pár fővel a hidegburkoló is meg fog jelenni, és akkor már elkezdjük felöltöztetni a házat. A több mint 3500 négyzetméteres épületben kap helyet a Tolna megyei I. és Gyula könyvtár, valamint a levéltár. A munkát és az ügyfeleket 3 lift segíti, és 62 parkolót is kialakítanak a szakemberek. A tetőre pedig növényeket és napelemeket telepítenek. A cél, hogy minél fenntartatóbban működjön a létesítmény. Az épület az közel nulla energia osztályú. Elkészült az alaphálózat, és látni a tetőn azt a csőhálózatot, ami a fenkorrendszert fogja ellátni. Az épületben nincs gáz, hőcserélékről fog működni elektromos meghajtáson. A Szekszárdi Tudásközpontot a tervek szerint 2023 második felében vehetik majd használatba az emberek.